torna. Ez lesz a mai témánk. Őszintén szólva nem sokat konyítok hozzá. Élvezettel néztem 51-nehány sportriporteri évem alatt, de azt egyetlen egyszer se tudtam megállapítani, ha csak le nem esett mondjuk a lóról valaki, de, vagy valami szarvas hibát nem követett el a tornász, azt nem tudtam megállapítani, hogyha egy finom hibát kellett volna észlelnem. Így aztán az ember a pontozásban is úgy volt, hogy nem tudott beleszólni a gondolataival, ki voltam hagyva. Megnéztem és konstatáltam. Szomorú voltam, ha a magyar nem kapott annyit, amennyit szerintem érdemelt volna, de ez nem hozzáértés. Hát azt se állítom, hogy most úgy állunk majd föl, hogy egyetemi tanárai leszünk ennek a dolognak, de mindent megtettem, hogy én is készüljek egy kicsit, ne kelljen szégyenkeznem a mai tanárunk előtt, Bérci István, szerintem megismerik, csak egy kicsit a hajviselete változott. Más nem nagyon, igaz? Hát talán még a bajuszom egy kicsit rövidebb, de ez már rajtam múlik, meg más színe van. De előtte azt mondják, nem is volt bajuszod, csak amikor ez a torna, az esti tornát elkezdted Müller Katival. 1974 nyarán úgy gondoltam, hogy megpróbálok bajusz, szakállat növeszteni, a szakáról nagyon hamar lemondtam. De szakáll nem volt. Nem, szakáról nagyon hamar lemondtam, mert az rettenetesen állt, a színe is egész más volt. És akkor a bajusz megmaradt, és akkor kezdődött, 74-ben volt az első felvétel valamikor november környékén, és utána már nem tudtam levágatni a bajuszomat, illetve levágathattam volna, de akkor rögtön mindig ugye kellett volna a sminkesnek egy bajuszt ragasztani, úgyhogy így maradt meg, ja, a bajusz. Persze, nem lehetett keverni. Hát nem lehetett, mert a felvétel egyik bajusz nélkül, másik bajusszal, akkor de utána, mikor már abba hagytad. Akkor is meg, akkor meg a nejem mondta, hogy le ne vágassam, nem tudom, hogy miért. Ehhez szokott hozzá. igen. Aztán a tornász pályafutása azért, mert ugye őt úgy ismerjük, mint aki a esti tornának a férfi tagja. Szerintem úgy is tartottak benneteket nyilván, mint a házaspár lettetek volna. Így van, Müller Katival pontosan. Ugye? Úgyhogy úgy magyarázkodtunk, meg volt édes. Ilyen kellett mondani? Hát volt, ugye sokat jártunk akkor vidékre ilyen tornabemutatókra, meg bemelegítettük a közönséget, Mozdulj, meg egyéb más ilyen műsorok voltak, és azért ott rákérdeztek, mert a közönség mindig kíváncsi, és rákérdeztek, hogy akkor a feleség, ugye egy pár vagyunk, meg a gyerekek is. Igen, és akkor ott mindig felvilágosítottuk őket kedvesen, hogy mégse, hát mindenkinek igen, van saját házastársa. Kicsit családnak tekintett ez. Nagy kár, hogy nincs, most ezt komolyan mondom. Én nem tudom, akkor lehetett ellenőrizni, hogy van-e foganatja, vagy nincs, de hogy senki nem ugrott föltételezem, vagy nem ezrek ugrottak talpra, és csinálták. De az, hogy ez hasznos, azt azért lehetett akkor is megállapítani, hogyha csak nézője volt az ember. Igen, hát mi, én legalábbis, de azt hiszem Kati is, vállaltuk azt a fajta tornát, amit csináltunk, az olyan követhető volt, olyan négy ütemű, nyolc. Kidolgoztátok ki a gyakorlatot? Az elején nem, de későbbiek során, amit ő vezényelt, azt ő csinálta, amit én, azt én csináltam, mármint én állítottam össze. És nagyon egyszerű gyakorlatokat próbáltunk több ismétlésszámmal, mert ez sokkal hasznosabb, mint az a nagyon jó a zenére folyamatosan, és ezt csinálják, de az követhetetlen sokaknak. A miénket úgy érzem elfogultság nélkül, hogy tudták követni. Na most elhangzott, hogy mennyire volt. Igazán a kicsiknél, tehát a kicsik, hát a, mit tudom én, olyan 12 éves korig nagyon szerettek bennünket. Utána már olyan kínos volt a találkozás is, akkor jaj, ugye a serdülőkorban, a pubertáskorban, aztán utána egy olyan 40 év után is az idősebbek, vagy 50 év után megint csak kedveltek bennünket. Közte lévő generáció talán nem annyira, de
a sok levél, amit kaptunk, az feltétlen azt jelentette, hogy, hogy szeretik ezt. Ez eredetileg időseknek szánták. Hát, mint ahogy a címében. Mert a nóta is azt mondta, igen, egy kicsi mozgás meg idősebbek is elkezdhetik, ugye? Ez volt a idősebbek igen, is elkezdhetik. Tényleg ez volt a címe. Használt címe. Na, de nem ez a mi témánk természetesen, hanem a versenytorna, amiben neked egy nem baj, ha szóval hozom, mert hiszen ezek a tények, elég szerencsétlen pályafutás jutott. Hát, ha ezt mondhatjuk, igen, és hát ez most már csak emlék, ugye, picit rossz emlék, de azért az egész pályafutásom során ez egy kis töredéke volt. Hát 1968. Így van, 68-ban volt mexikói olimpia előtt egy olyan, hogy kvalifikálni kellett magunkat, nem a mai értelemben, hanem hogy jól kell szerepelni nemzetek közötti versenyen, ugye Magyarország, Jugoszlávia, Magyarország, Olaszország, megmérettettük magunkat, hogy csapattal, tehát a Magyar Olimpiai Bizottság előtt, hogy csapatot külde Mexikóba. Tehát jól kellett szerepelnünk. Hát aztán az volt a helyzet, hogy én nekem február környékén volt egy vállsérülésem, úgy éreztem, attól kezdve fáj vállal kellett tornáznom, de hát 68-ban megnyertem az összetett magyar bajnokságot, lólengést nyertem, az volt a legjobb szerem nekem is, úgyhogy hát melyik magyar legyen. Szer, igen. És sajnos a magyar-jugoszláv versenyen, lólengésben, ugye egy magyar, egy jugó, egy magyar, egy jugó, és a Miroslav Cerar, aki akkor már egyszeres olimpiai bajnok, kétszeres világbajnok, nem tudom, hányszoros Európa-bajnok, összességében ugyanannyiszor volt olimpiai, világ és Európa-bajnok, mint később a Magyar Zoltán. Csak ő Európa-bajnokságon összetettben is volt aranyérmes, tehát nagyon nagy tornász volt abban az időben. A mai tornászoknak, mikor ezt úgy megemlítjük, akkor valami rémlik. Hogy volt egy ilyen. Igen, igen. Érdekesség, hogy a fia, a Miro Cerar, az most Szlovénia miniszterelnöke például. Úgyhogy úgy én láttam is, és nagyon hasonlít, tehát úgy arcra hasonlít az édesapjára. És akkor volt, 9 hetet kaptam én, előírt gyakorlat volt akkor első nap, és 9 hetet kapott a Cerár is, utána mentünk gyűrűre, és ott egy keresztfüggés volt az elétben, és akkor leszakadt a bicepszem. Tehát teljesen leszakadt innen, úgyhogy ide leugrott, irány a sportkórház, másnap operáltak. Ez volt júniusban, és hát azt mondták, hogy jaj, felépülök októberre, de hát ez csak egy remény volt, nem? És sajnos a könyökömbe jött egy korai kezdés miatt egy egérke, utána már nem tudtam úgy lovazni, ahogy annak idején. És akkor így lettem 71-ben 4. madridi Európa-bajnokságon, ez volt a legjobb eredményen, illetve 8. helyezett müncheni csapatban voltam. A Magyar Zolival már csapattag együtt. Voltaképpen erre céloztam, hogy többre voltál hivatott. Voltaképpen. Igen, hát így bennem marad, de úgy nem hangoztatom, mert mi lett volna, ha. Nem. Ugye, ha kijutok Mexikóba épp könyökkel, mi lett volna? Hát ott meg kellett volna csinálni, meg úgy kellett volna. De ez nem jött be, most már csak magamban van, hogy jaj, mi lett volna. Hát ez van, ilyen. Mindenkinek az életében, sportolók életében van. De hát a torna megmaradt az életedben, bár, ha jól próbáltam összerakni a dátumokat, volt egy nagy kihagyás. Így van, nagyon-nagyon igaz, volt egy kihagyás. Hát gyakorlatilag utána, mivel kettősség volt bennem, én közlekedésmérnök végzettségem van, nappalin azt végeztem, és akkor most a torna, meg a mérnökség, meg ez, meg az úgy nem jött össze. Sokáig, illetve hát 7 évig voltam a testnevelési főiskola tornatanszékén, biomechanikai mozgáselemző, az ugye egy kicsit kapcsolódik a műszaki mechanika meg a torna. De hát aztán ott... Mi volt a dolgod? A dolgom az volt, hogy a mozgásokat olyan szempontból elemezzem, hogy helyes technikát tudjunk mutatni az edzőknek, hogy azt tanítsák, úgy próbálják tanítani, mert azért a mozgásoknak megvan a törvényszerűsége, tehát a törvények ellenében lehet menni a biológia, tehát a testtel, de az lehet, hogy nem egészen jó. Hát mostani mozgás elemek, amiket csinálnak, az szinte keresztbe megy a fizikával, a mechanikával, már néha azt mondja az ember, de azért mégis megvan benne az a pici, ami kell, amit tehát nem lehet
áthágni. Erre ez még volt. Visszatérünk, mert tehát sok mindent akarok tudni arról, hogy ezt az űrületes változást, ezt a fejlődést, ami a tornában végbe ment, milyen eszközökkel érték el, mert az ember maga, a fizikum maga az egy ponton megáll. Tehát nem hiszem, hogy Bérci István rosszabb fizikumú volt, mint a 20 évvel később kezdő, hanem egyéb dolgok változtak a tornában. Igen. Na, de hát azért sort tartsunk. Aztán visszakerültél tehát a tornához, és lettél rögtön pontozó, vagy voltál-e edző is? Nagyon rövid ideig voltam edző, amikor a TFN dolgoztam, akkor hát ott az anyagiak olyanok voltak, amilyenek akkor voltak, muszáj volt mellette edzősködni egy kis mellékállású pénzért, három gyerek már megvolt, tehát azért valahogy el kellett tartani őket, de a kettő együtt annyira igénybe vett, és az sem volt olyan, hogy váltanom kellett, és akkor elmentem tényleg maximálisan műszaki pályára, és akkor volt az a pár év kiesés, hogy akkor a tornában sem voltam ott, de visszahúzott a szívem, és akkor elkezdtem bíráskodni itthon. És végigjárt az egész létre? Igen. Hát a torna múltam miatt azért a hazai szinten elég hamar, ugye úgymond a csúcsra értünk, és utána ugye egy hazai nemzetközi verseny, vagy nemzetközi bírói tanfolyamon letettük többet magammal a nemzetközi bíróit, ez volt 85-ben, és akkor gyakorlatilag utána volt egy szerencsém, tehát a szerencsétlenségek mellett azért jött egy szerencse, hogy 87-ben bevezették a Nemzetközi Szövetség az asszisztensi státuszt, akinek az volt a feladata, hogy a nemzetközi funkcionárius mellett ült azon a szeren, ugye minden szernek volt egy figes képviselője, a Nemzetközi Szövetség. Például ugye a lovon sokáig ott volt a Boris Sakhlin, a nevet említhetem, sokszoros olimpiai bajnok, már nem él szegény, de nagyon nagy tornász volt, ő volt a Nemzetközi Szövetség képviselője, és az első hat nemzet, aki az előző világbajnokságon első hat helyen szerepelt, az adhatott egy asszisztens bírót, és hát a magyarok akkor az első hatban voltak bőven, ugye, illetve hát ha nem is bőven, de nagyon sok, ötödik, hatodik helyen volt a magyar csapat. És így kerültem én Rotterdamban. És mi volt a funkciója az asszisztensnek? Voltak előírt kötelezettségek, tehát amit a szabadon választott gyakorlatban be kell, előírt gyakorlat az megvolt, azzal semmi gond, de be kellett építeni, originalitást, akkor virtuózitást, és hogy ezek megvoltak akkor, vagy valami hiányzott a gyakorlatból. Tehát ott is voltak előírt elemek, amiket be kellett mutatni, és ha nem, akkor föl kellett tenni egy táblát, és akkor annyi levonás, 3/10 levonás, és ezzel segítettem én a nemzetközi... Tehát, hogy fölhívtad a figyelmét, az éppen ott lévő... Igen, meg hát föl kellett mutatni, hogy lássák, mert ha nem, akkor reklamáltak. Hogy meg volt, nem volt meg, úgyhogy volt erre példa, hogy eléggé... De ez érdekes, mert előfordulhat az, hogy a hivatalos pontozó hitelére megy ki a játék. Pontosan. Mert az nem jelez valamit, és te neked meg ott a táblád. Igen, pontosan. Tehát eléggé felelősségteljes volt, de örömteli volt, hogy így kezdhettem a nemzetközi pályafutásomat. És ez elég sokáig tartott, mert utána a szöuli olimpián lólengésre húzták, vagy tették a magyar asszisztensbírót, és hát pont a Borkai Zsolt volt a lólengés várományosa, és ott ülhettem nem csak a selejtezőkön, hanem a fináléba is, tehát nem volt itt ilyen neutrális, semleges bíráskodás, tehát az asszisztens ott ülhetett. Akik a kivitelt nézték, hogy milyen hibákat, ott csak semleges bírók ülhettek, de én hál' Isten ott ülhettem, és izgulhattam a Borkai Zsoltnak, mert hogyha ugye emlékszünk, akkor ott egy hármas holtverseny volt. Hármas holtverseny, méghozzá erre mondtam erre is, hogy visszatérnénk, hát itt az alkalom, ugye ott is egy hármas holtverseny volt úgy, hogy a két 10 pontos már megvolt.
Pontosabban a Birozert sem volt a másodiknak szólított 10 pontos, utána jött a Borka, és utána jött a bulgár Geraskov, tehát akkor még csak az egyik volt meg. De már az elég volt arra, hogyha ő nem kap 10 pontot, akkor nem olimpiai bajnok. Igen. Hát azért, aztán, hogy jött a Geraskov, az már ráadás volt. Én ezt csattanósabbnak hittem, igen, mert azt hittem, hogy már 2-10 pontos után, hogy majdnem kizárt, hogy még igen, egy harmadik igen, legyen. Igen. De én azt, de akkor második. De a mérget nem veszem be, mert én így emlékeztem, így de rögzítettem, de valószínű, van, hogy így volt, hogy a harmadikként már jöhet a Geraskov, nem érdekes már, hát ő is kap 10 pontot, na akkor mi van? Akkor hármas volt verseny. Igen, de az egész, nem is tudom, hogy volt-e a sportágban még, pedig a holt versenyek megszokottak. Igen. Ugye most már kevésbé, mert hát a pontozás most már hoznak olyan szabályokat, amivel el tudják dönteni a holt versenyt. Mikor? Van, amikor aztán végképp nem lehet, mert minden stimmel, minden összevág, akkor legyen, az de azért ez sokkal ritkább, az, gondolom. Igen, igen. Azt mondd meg nekem, légy kedves, hogy azok, amikor mondjuk a kiskamaszként jártam én tornára is, független, hogy nem konyítok igen hozzá, hogy van az, hogy ami akkor tiltva volt szinte, sőt lehet, hogy de facto tiltva volt, hogy akrobatikus elem, hogy veszélyezteti, az manapság nem csak, hogy mindennapos, hanem egyre fokozódnak ezek a nehézségi fokok, és az elemek egészen akrobatikusak, ami nem volt támogatott akkoriban. Igen, hát ennek nagyon sok összetevője van, ugye ez a legegyszerűbb erre így válaszolni, ugye a szerek fejlődése, hát iszonyan fejlődtek a szerek. Tehát na olyan most mértékben... erről beszéljünk egy kicsit, igen, mert ha nézem, akkor a szer, hogy mondjam, a szőnyeg, igen, mondjuk a ló az nem annyira ló, azon látni, hogy ez már, igen, ez már nem huszárlóra akar hajazni, de fele más korlát, ugyanazt látom. Hát azért nagyon biztos, sok, hogy van, biztos. Na, ez kéne a nézőkben, igen, is tudni. Mondjuk egy legegyszerűbb a nyújtó, azt mondják, az egy ilyen átmérőjű rúd, ugye? Az ugye nem, hát azért az anyagminőség, az rettentő sokat tudott fejlődni, ugye az, hogy rugalmas legyen. De ez ugyanakkor már nem fémből van? De fémből van, csak hát az ötvözés, ugye egy kicsit mérnöki dolgot belevenni, ugye az ötvöző anyagokkal egy olyan rugalmas és mégis teherbíró, szívós anyagot tudtak előállítani, ami ugye segíti a tornászokat. Miben segíti a tornát? Hát abban, hogy az ő saját testsúlyuknak megfelelően, ugye meg a körlendületeknél ugye behajlítják a vasat, az a másik oldalon visszahat, tehát visszasegíti, visszadobja. Tehát egy rugalmas szeren sokkal jobban lehet, ritmusosan lehet csinálni az elemeket, és ez nyilvánvaló, hogy oda vezet, hogy nehezebb elemeket is mer vállalni. Tehát például ez a rugalmasság a nyújtónak nagyon laikusan fogalmazva, igen, azáltal, hogy lendületet ad neki, azáltal lehetővé teszi, hogy mondjuk egy leugrásba még magasabbra menjen, és még egy szaltót ráhúzzon, még egy hoztengely körüli csavart ugye ráhúzzon, mert van ideje, mert van tér, messze van magasság. Hát elég... Ez nem az emberi képesség eredménye. Ez még nem, azért kezdtem a szer fejlődésével, igen, ugye. Például ugye a nyújtó az, amikor tömör volt, hát ott egy pici repedés, ugye, mert azért ilyen a haj, ugye ez egy kifárasztásos hajlítás oda-vissza, előbb-utóbb ugye a próbákat is úgy csinálják, hogy mennyire szívós az anyag, hogy mit tudom, 2000-szer a gép hajlítja jobbra-balra, és akkor azt mondják, hogy ez akkor törik el, ugye. Akkor próbáljunk egy jobb ötvözőt beletenni, hogy még később repedjen, törjön. Hát nagyon nagy balesetek voltak, és sérülések az ilyen vastörés, eltörött a vas, és akkor gerincre esett, magyar is volt ilyen, sokan voltak így, hogy eltörött a vas. Most már olyat csinálnak, hogy egy drótkötelet fűznek át a vason, és ugye ez azt jelenti... Tulajdonképpen egy cső. Igen, egy cső, de azért az elég tömör cső, tehát épp hogy az, és hogyha eltörik, akkor azért, mert itt is elképzelhető, hogy anyaghiba van benne. Ezeket ugye kötelező lenne, nem tudom, időszakonként ilyen
ilyen anyagvizsgálatnak kitenni. Mágneses anyagvizsgálat, repedésvizsgálat, ez azt jelenti, hogy egyből látszik ott, hogyha van egy repedés, amit szabad szemmel, vagy jó szemüveggel, vagy mikroszkóppal észre se vesznek, de ezzel ki tudják mutatni. Azokat ki kéne selejteni. Na most, hogyha ez nem történik, hol történik ez meg? Hát egy egyesület örül, hogy van neki egy nyújtója, aztán addig használják, ameddig. És hogyha jön egy sérülés, akkor van gond. Tehát ez a szerek fejlődése egy katalizálta a nehézségi elemeknek, vagy a még nehezebb elemeknek a megtanulását, arra sarkalta a tornászokat. Hát, hogy vegyem az én példámat, hát volt olyan, hogy mondjuk vidéken volt egy verseny, és a parketta alatt beton volt, na most arra rátették a körülbelül a 2x1,5 centis filcet, és arra pedig egy ilyen bársony takarót, hogy szép legyen. Hát csúszott is, meg piszok kemény volt. Tehát az olyan volt, hogy mi alig mertük oda tenni a lábunkat. Most ilyen magas a szőnyeg, abban rugók vannak, műanyag rugók. Megvan szabva a mérete. Megvan szabva a leggyönyörűbb talajokat csinálják. Nem elég az, hogy csak dobjon, mert mikor leérkezik, akkor általában bele kell állni. Ha nem áll bele, akkor levonás. Tehát nem olyan, mint a gumiasztal, hogy eldobja, és akkor utána, ha ugyanúgy érkezik, akkor kidobja, vagy földobja újra, hanem meg kell tudni állni. Persze ez technika is, hogy térdhajlítással ugye azt a lendületet fékezze a tornász. De minden esetre könnyebb megállnia, mert könnyebb ennyiben süpped is. És elugrani, meg hát olyanokat ugranak most már, hogy a szédületes. Tudnak ugrani, mert a talaj. Ez most a lóugrásra. Hát ez most a talajra, hogy a talajon is olyan. Igen. De a lóugrás dettó. A lóugrás dettó, hogy most már asztal van, és az is rugós asztal. Régen ez a ló hosszába fordítva, akkor régen lóugrásnak is hívták, ebből adódóan, ugye? De hát az szörnyűséges volt, hogy ott eltalálni, főleg a lányoknak a keresztbe tett lovon eltalálni a hátra ez a Jurcsenko-féle ugrás pont arra, hát most már sokkal jobb ez a asztal. És mit tud ez az asztal? Ez is... Hát egyrészt az, hogy nagyobb felület, tehát itt nincs az, hogy hova foghat a tornász, mert volt egy sajnálatos esetünk Montrealban, a Molnár Imre, aki a Magyar Zoltánnal ugye nagyon jó tornász volt, Magyar Zoltánnal a csapatot, ugye negyedik helyezett csapatot erősítették, és ebben a lóugrásban akkor még voltak ilyen vonalak, ugye, hogy ha melsőugrás, hátsóugrás, aztán már csak egy vonal volt, akkor is melsőugrás, hátsóugrás, és az előtt utána Molnár Imre vezetett. Hogy hol kellett, hova kellett. Igen, hogy milyen, igen, hogy vagy melsőugrás, vagy hátsóugrás mutat be, annak különböző volt az értéke, meg ha két különbözőt kellett ugrani, akkor az egyiket melső, a másik hátsóugrás kellett, hogy legyen. Vezetett előért után, és a szabadon választott első ugrásába ráfogott arra a nyomorult egy vonalra az Imre. Ez egy pont levonást jelentett. És így negyedik vagy ötödik lett. Közben gyönyörűen megnyerhette volna az olimpiát. Ez is a ha kategória, ugye sajnos. Én most a vonalat törölték? Aztán törölték a vonalat, igen, és akkor most ez az asztal, hát ilyen téglalap vagy négyzetalapú asztal, az megfelelő rugózással, tehát az is rugózik, nem úgy, mint az a ugrás, az nem rugózott. Azt vettem észre, mint hogyha lehet, hogy ez a női, ha különben, hogy csak egy lába van. Igen, ennek a férfinak is, férfi ugró asztalnak, mert most már nem lovat mondjuk, egy lába van. Egykor a négy kitámasztott hát, lába aztán volt. Utána kettő lett belőle, mert az is ugye technikailag úgy. Hát az a régi, ugye a régi ló, a kápás ló, annak még feje is volt, ugye csak már ilyen nyaka volt, aztán azt levették, mert akkor a magyar vándort azon nem lehetett volna megtanulni. Nem lehetett megcsinálni. De szóval akkor ez az egy láb például, ez föltetően, ez is rugalmas. Igen. De főleg az asztal és a láb érintkezésénél vannak ezek a rugós felfogások, ez adja a legnagyobb rugalmasságot. Tehát magyarul kicsit el is dobja. Pontosan. A kéztámaszt, ugye, mert itt kéztámaszról kell menni, ezért van az, hogy most már olyan magas második ívű ugrásokat tudnak, hogy abba belefér a dupla szaltó, tehát kézről dupla szaltó, összességében 2,5 szaltó belefér,
akkor hogyha csak egy sima szaltó nyújtott testtel több fordulatos, három fordulatos csavarokat csinálnak már. Tengely körül három. Igen, a hossztengely körül. Annyi, tehát megvan annyira, a nyújtott testtől. Akkor nagyon el kell, hogy dobja, amikor hát, ráfog. Így van, de nagyon, nagyon el kell löködnie is a tornásznak. Tehát ahonnan elrugaszkodik, az is változott? Ott nem kell nagy ívnek lenni, mert akkor nem lehet nagy a második ív. Tehát ez a kiírás is változott. Régen olyan volt, hogy az volt a jó ugrás, hogyha mind a két ív nagyjából egyforma magas, ugye? Aztán rájött a technika, meg a szabálymódosításban is ezt érvényre hozták, hogy az első ívnek nem nagyon szabad magasnak lenni, mert akkor a második nem tud olyan magas lenni. Most a második íven van a hangsúly. Na, most a dobbantó, még mindig a lónál, igen, a ugrásnál, a dobbantó az úgy, én emlékeimben úgy vált meg, hogy volt egy lap, és a fölé nyúlt egy, igen, másik lap. Igen. Erről ugrott el a... A legelején az még össze is volt dolgozva, az a két deszka, úgyhogy... De tömör volt. De ez, erre én nem emlékszem, tehát nem az én időmben, hanem azelőtt vannak ilyen, láttam én már ilyen régi iskolában, ilyen, betették a szertárba ilyet, és hát az aztán semmit nem dobott. Tehát az, aztán utána ténylegesen így volt, hogy közte volt egy rugalmas deszka, ilyen hajlított ívű a kettő között, és az már adott egy bizonyos rugalmasságot. Mi van most? Aztán még jobban most a kettő közé tesznek ilyen spirál rugókat, mint az autóba ez a lengés csillapító mellett, vagy az fogja közre a hidraulikus lengés csillapított, ez a spirálrugó. Na most ez megvan, 6 vagy 8 helye van, és különböző erősség. És akkor a tornász testsúlyához viszonyítva az edző cseréli a rugókat, kevesebbet tesz be, többet tesz be, ugye, hogyha kicsi a testsúlya, a tornászok, és ez a rugó, ez a két deszka. Még játszani is lehet vele, hogy ez egy kislány. Igen. Így van, pontosan. Akkor kevés rugó, gyenge rugó, hogy azért összetudja. Hogy egyáltalán összenyomja a saját testsúlyával a nekifutás után tudja ugye összenyomni azt a rugó tömeget, amelyik aztán jó időben visszaadja a lendület. Ezek egyébként akkor egytől egyik olyan idézőjelbe szóval trükkök, amitől érthetőbbé válik, hogy miért tudnak most többet. Pontosan. Tehát követi, hát a sportszergyártó cégek azok ugye lejárnak az edzésekre, meg a... De nem ők találták ki. Hát azért bizonyos mértékig talán ők. De meghallgatják az igényeket, és utána már a kivitel az elképzelhető, hogy ott azért vannak olyan szakemberek is, mert ismerek olyanokat, akik elmentek később. Edző volt, elment a sportszergyártó céghez, és hát ő neki azért nyilván nagy szava van, beleszólása van, hogy milyen legyen, de a műszaki emberek pedig hát akkor hogy is tudjuk ezt megvalósítani. De végső soron a figynek kell elfogadnia. Így van, pontosan. Tehát csak olyan szerek szerepelnek világbajnokság, olimpián, Európa bajnokságon, amit már egyszer a FIG elfogadott. Na most én baljós keletű szóval, ezek teljesítmény fokozó javítások, mert ettől lehet jobban ugrani, stb. Mondjuk a gerendán mit lehetett elvenni abból, hogy az ember nem mer oda nézni sokszor, hogy mit művelnek azon a 10 centit. Igen, hát ott a 10 centit nem növelték meg, ugye, mert akkor az már megint más. Itt arról van szó, hogy a fiatal kislányoknak az a 10 centis gerenda az olyan, mint az idősebbnek a 20 centis, ugye, már bocsánat, itt a centikbe belegabajodunk. Tehát ő neki szélesebb az a gerenda. Ezért van az, hogy gerendán szinte nehezebb elemeket tudnak ezek a kislányok, mondjuk beszéljünk a kínaiakról, meg a nem tudom, távol-keletiekről, hogy azt hinné az ember, hogy ez elmúlt 16 éves, ugye, mert már felnőttbe indul, de 14 is nehezen, de ebben most nem akarok én semmit mondani. Ő neki az a 10 centis gerenda, az majdnem olyan, mint én a járdán mennék, és ott csinálnék valamit. De az igazi felnőtt női tornászoknak az maradt a 10 centis gerenda, azon kell csinálni. Miben változott? Az nem lett rugalmasabb, mert a lábai azok nem adtak. Talán egy kicsivel, de annak nem is kell rugalmasnak lenni, hanem
talán a felülete lett olyan, hogy emberibb lett, tehát barátságosabb lett, nem fa, ugye, hanem be van borítva, és akkor ott van egy bizonyos vastagságú szivacs, ami azért az ütődést, hát régen arra a fa gerendára esni, meg az valami szörnyű volt. Ez a szer nekem, bocsánat, de ez nekem még most is rémes, de ez az én magánügyem, de azt hiszem sokan vannak így vele. Ma most amiről mit nem mondtunk még? Hát a talajt, ami nyilván a szőnyeg is változott. Igen, hát, igen, hát ezt mondtam, hogy most ilyen vastag igen, a talaj, igen. ott amikor felemás korlát. Felemás korlát. No, a felemás korlát ugye régen ilyen csepp alakú volt, a női korlát csepp alakú volt. A keresztmetszete. Igen, a keresztmetszete. Tehát ott igazán a nők nem madárfogással fogták, hanem ilyen fogással, mert itt alul ugye volt egy, nem kör alakú volt a keresztmetszete. Most már kör alakú, úgy, mint a nyújtó, úgy tornáznak a nők ezen. Merevítése a nyújtónak is, meg a felemás korlátnak is megváltozott. Tehát nem egy lánc és mit tudom én, egy drótkötél, hanem most már nagy rugalmasságot adó, de ugyanakkor merevséget adó kikötési szisztémája van a nyújtónak is, meg a felemás korlátnak is. Például a nyújtón, ugye ott is lényeges, hogy mennyire laza az a nyújtó, vagy mennyire merev, attól függetlenül, hogy a vas az rugalmas. Most van egy olyan szerkentyű, már az edzők ezzel járnak, amit oda beakaszt az egyik drótkötélbe, ilyen kis karikákon keresztül megy a vezetett a drótkötél, és hogyha az beakasztja az alsó ilyen kis vezetőkerékbe, akkor megmutatja a merevségét a drótkötélnek, ezáltal az egész nyújtónak a úgymond merevségét, ugye a rugalmat, mert hogyha ezt nagyon lazára teszik, akkor aztán tényleg rugalmas, nagyon rugalmas, de hát egy 70 kilós tornász az nem ritkaság most már, pláne nyújtón. Annak azért nem lehet annyira laza az a nyújtó, mert akkor aztán össze-vissza vezeti. Tehát mindenkinek megvan most már, hogy hova húzza, mennyire feszítse meg. Ki saját maga állíthatja. Pontosan, rajta. Így van, saját maga állíthatja. Még a magasságát is, nekünk is van egy magas tornászunk, a Vecsernyi és Dávid, akinek mindig egy lyukkal följebb kell emelni a vasat, ez egy megengedett dolog, mert hát az nem lehet büntetni, hogy valaki megvan. Ez a nyújtó, amiről most. Ez a nyújtó, igen csak. De a felmás korlát női szer, hát azért arról is beszéljünk, mert amit én láttam, vagy amit előttem van, hogy a két, ugye felmás korlát, arfa, más-más magasságú, igen. És ami közte van hely, az a tornászt így ilyen furcsa begörbülésre késztette. Tehát az nem fordulhatott elő, vagy igen, de akkor nagyon nehezen, hogy ott szaltózzon. Pontosan így van. Ez régen ugye olyan volt, olyan közel volt egymáshoz, már így magasságra meg volt, de így olyan közel volt, hogy régen volt ez a csekelepheknek nevezett, amikor szegény hölgyek, nőtornászok ugye így csípővel mentek neki, és akkor onnan csináltak valamit. Most, hogyha ilyet próbálna, akkor a sípcsontjával menne neki, mert olyan messze tették a két karfát egymást. Meg is szűnt ez az elem, ugye? Meg is szűnt ez az elem. Tehát most a lányok, hölgyek olyat tudnak csinálni, hogy már a felső karfán úgy tud óriás körözni, hogy szinte alig kell neki bebicskázni, úgy rövidíteni, majdnem mint a nyújtó. A kislányok azok meg már szinte el se érik az alsó karfát spiccel, de ugyanakkor átrepülnek arra, tehát azért fejlődött, az elemek megmaradtak. Ugye a felemás korlát technikája azért az megköveteli az előírt, hogy mind a két karfán forduljon elő legalább egyszer-kétszer a tornász, mert ha nem, akkor valahogy át kell neki, nem mászhat át a drótkötélen, hanem át kell repülni valahogy az alacsonyabb karfára, onnan vissza. Használtam ezt a szót, hogy teljesítményfokozó, mint ezek a javítások. Biztonságilag mit tettek azért, hogy kevesebb, vagy egyáltalán kizáródjon a baleset? Hát ugye az edzéseken kezdődik ez a dolog. Edzéseken jött a szivacsbála, minden
jobb tornateremben már szivacs gödör van, úgymond szivacs gödör, nem csak bála gödör, és akkor oda gyakorolják. Az első próbálkozásokat nyugodtan csinálhatják bele a szivacsgödörbe, bármi, most ne menjünk bele elemekbe, ugye, és akkor ott sérülésmentesen kezd, és akkor utána, ahogy fejlődik a ismétlés számmal, fejlődik a javul az egész elemnek a megtanulási szintje, akkor jön az, hogy utána betesznek egy bálát arra a szivacsgödörre, aztán nem a szivacsgödör, hanem azon kívül teszik a bálát, ami a bála az legalább ilyen magas, puha, tehát versenyeken ez nem lehetséges, és utána jön az, hogy úgymond keményre, de hát akkor is az 20 centis, és plusz rajta egy ilyen puhább szőnyeg, az a vége, amikor meg kell tudni tanulni, vagy be kell tudni mutatni azt az elemet, vagy azt a gyakorlatrészt a tornásznak. Egy ilyen gerendán például, egy ilyen hátrafelé leugrás szaltóval, és mondjuk rosszul számítja ki, és nekiüti magát a végének. Hát szörnyű látvány. A látvány, illetve a szörnyűség ott kezdődik, hogy általában valamilyen talajos elemmel ugrik le, úgynevezett rundel, ami a talajon semmi gond, de a gerendán pont el kell találni, és egymás mellé nem is teheti a lábát, hanem egymás mögé, mert a 10 centi nem engedi meg, nem fér el. Na most, hogyha ott az egyik láb egy kicsit úgy, van ilyenre példa, hogy lecsúszik, akkor vagy nagyot esik, vagy szerencsére nem sikerül annyira a leugrás, de még ki tudja forogni azt az egy vagy két szaltót. Tehát ez, én is mindig fölszisztenek, ha nézem a női gerendát, és jön a leugrás, és Jézus Mária. És mikor lassítják, akkor lehet is látni, hogy az egyikkel csak éppen, hogy mint a madár a karmaival érinti, de még ugye megvan a mozgásnak a folyamatossága, és nem szinte csak szakszemmel lehet látni, hogy jaj, ez majdnem leesett, de közben megcsináltam, mert annyi gyakorlás van benne. Egy dologra szeretnél késztetni, nem ér meglepetésként, mert már előtte beszéltem erről Bérci Istvánnak, hogy megnézzünk egy gyakorlatot, nevezetesen Berki Krisztiánnak a rotterdami, ez volt az első világbajnoksága, és arra akarlak kérni, hogy magad kezeld úgy, hogy ahol hibát látsz, csak előbb még a pontozásról egy kicsit beszélhessünk, ahol hibát látsz, állítsd meg, hogy mi is érzékeljük, hogy is van ez, mert a jelenlegi pontozás, szólj rám, hanem jó, de legjobb, ha te mondod el. Ugye az nem mindig tudja a néző, pláne, ha még nem látott elég torna versenyt, hogy itt tulajdonképpen levonásból áll, nem fölpontozásból az egész, hogy 10-ből indulnak ki, és a hibákat arányosan megvan, hogy mennyit vonjanak le, igaz? Aztán kötelezik arra is a gyakorlatát, hogy milyen elemek vannak. Az én gyerekkoromban a C-elem volt a csúcs. Most hallom, engem ugye Csisztu tanárnő képezett ki, most hallom, ő vannak G elemek is már, és ki tudja, hol a vége. Tehát ez mind egy nehezebb fokozat. Igen, hát a G-n felül már H és I elem is van, lesz a férfiaknál, a férfi új szabálykönyvbe, ami 2017-től lép életbe, tehát H-I. Tehát ugye a G elem az 7 tized, a H az 8, és az I az pedig 9 tizedes plusz kap, tehát ilyen elemek is lesznek, mert hát megköveteli a fejlődés, hogy ha nehezebben lehet megtanulni, mert nem az a nehéz elem, amit az ember azt mondja, hogy hű, de nehéz lehet, amit nehéz, nagyon nagy befektetés kell hozzá, hogy megtanulja a tornász. És ez se egyforma, mert egyik tornász hamarabb tanul, a másik esetleg kevésbé. De ezeket az elemeket ugye rangsorolják, tizedeket ér, és hogyha megmondják, hogy 10 elemből állhat egy gyakorlat, akkor a legmagasabb 10 elemet összeadják, ezeket a tizedeket, és akkor így jön ki a 6-9, Berki Krisztián londoni gyakorlata 6-9 volt, a Louis Smith-é pedig 7 pont volt, 1 tizeddel volt több. Tehát ezeket összeadták, így jött ki. Ezzel indultak. Viszont van egy másik része, nagyon helyesen tetszett mondani, hogy 10-ből indul a kivitel. Azt mondjuk, hogy hát ez a legszebb gyakorlat, és abból már csak vonnak le. Tehát a D-zsűri, a difficult, a nehézség az csak ad, jutalmaz. Némely esetekben levon, mert speciális
szabálytalanságokat az ő vonja le. Az e-zsűri az pedig azt nézi, hogy mikor húzhatja az egy tizedet, mikor húzhatja a három, meg öt tized, két tized, négy tizedes hiba nincs. Ezt döntötte el a nemzetközi szabálykönyv. Tehát ezeket után összeadja, kijön, hogy 1,6 tized beküldés, akkor az egy 8-4-es kiviteli pontszám. És ehhez jön hozzá a nehézségi mondjuk 6-9 vagy 7 pont összeadják, és a kettő együtt adja a végre. Általában ugye a nagy nemzetközi versenyeken a 15 pont, igen, és onnan fölfelé az jelenteti. Az már jelent valamit, és egy picit a szerek is, szereknél is másképp jön ez ki, mert van, ahol könnyebb 6 pontot csinálni, ugye? Mondjuk lólengésen az a, ugye a 6-9 meg a 7 pont, de nyújton tudnak 7-6-ot is már. Hát rettenetes. Ez a pár tizedes különbség megmarad a szereken, mert ugye hát nem egyforma elemeket csinálnak a különböző. Na most, és mindezek, amikről beszéltünk, a szereknél a változtatások, ezek tették ezt lehetővé. Így van, pontosan, hogy ilyen magasfokú elemek legyenek. Na jó, nézzük meg ezt, hogy tudjuk a nézőnek is megmutatni, hogy a pontozó mikor lép közbe. Itt megálltam volna, illetve egy kicsit előbb volt ez az olló lendület kézállásba. Most itt le lehet vonni egy tizedet, mert nem pont kézállásba, egy olyan 15-20 fokkal kézállás előtt volt, egy tized levonás, tehát ez lehetséges. Egy kicsit későn álltam meg, de nem gond, mert közben utána már csak indította a páros kört. Ez egy egykápán végrehajtott ilyen floppelem, itt nagyon sokat nem lehet levonni, illetve talán semmit. Itt lehetett egy pici lábnyílás. Tehát, hogy szétment a két láb. Hát nem is, nem, szinte észrevehetetlenül egy kicsit nyilvánvaló, hogy ez egyensúly, ő érzi, hogy az egyensúly megvan, és hogyha egy picit érzi, hogy veszi az egyensúlyt, akkor egy kis láb segít, azért hajlítja, azért terteszti, mert ugye besegít. Itt semmi gond nincsen. Itt volt ugye ez a magyar orsó, hogy egyrészt a saját tengelye, igen, a Schengen, tehát mondjuk balra köröz és jobbra fordul a tengelye körül, ugye ezt is a Magyar Zoltán Viglászló páros találtak és mutatta be, először el is nevezték a Magyar Zoltánról a magyar orsót. És most is ez egy nehéz díjelem, és lehetett látni közben, hogy ahogy fordul utána, elveszti és húzza be a csípőjét. Most a lólengésen kijött, hogy nyújtott testű kör kint van végig, és abból nem nagyon lehet levonni. Abban a pillanatban, amikor egy kicsit jön vissza a csípője, az már hiba. És a végén még neki is ütközött, ugye ott a ló végének egy picit súrolta. Ez a magyar vándor. Azért állítottam meg, mert ugye ez a könnyebb végrehajtás, mert a Magyar Zoltán úgy csinálta, hogy kápa, kápák közé, megint kápa és a végére. Ő ugye átlép, de ugyanúgy megkapja a D-pontszámot. Viszont átlép ez a harán... kápán, tehát nem fog. Igen, meg. Nem fog, ez még megvan. Ha csak kápa, kápa, az meg csak CLM, de ez most ne bonyolódjunk bele. Annyit lehetett látni, hogy a haránt helyzetbe való körzést, amit szintén a magyarok, Magyar Zoltán Viglászló talált ki, ugye a magyar vándor, az a haránt az azt jelenti, hogy a ló hoztengelyével párhuzamosan megy a testen. Na most egy kicsit elfordul, az könnyítés jelent. Tehát itt őnek is volt végig olyan egy tizedes elfordulása, és a szabály azt mondja, hogy minden páros körnél azt az egy tizedet le kell vonni. Ez a magyar vándor, ez három körből áll, egy, kettő, három, akkor három tized levonás. A sivadó vándor is háromból áll, ott is el van fordulva. Tehát lehetett látni, hogy el van fordulva egy kicsit a hossztengelytől, így jött, ott is háromszor egy tized, az már hat tized. Tehát azért ugye három-három tized. Ez a Vugonyán, itt is volt tartásiba, tehát igen, ezeket lehet egy-egy tizedes tartásiba, hogy szétment a spicce, lába, és akkor itt lesz a leugrás, itt ebben nem volt gond, itt nem volt gond. Tehát gyakorlatilag, hogyha azt mondjuk, és mostanában így is kapja, hogy olyan 9 pont körül, 8-8-8-7 pont, 8,7-et kap az E pont számra,
hogy mit vontak le, hát semmit nem lehetett látni. Na most, erről beszéltem. Most, hogyha azt a 6/10-et az előbb a magyar vándor, Sivadó vándor, az a bíró így húzkodja, 1-2-3, 1-2, esetleg 2, az 5/10, meg ott még plá... kijön az egy pont, tehát bőven kijön az egy pont levonás, tehát a kiviteli levonás. De ugyanakkor nagyon szép az ő lólengése, főleg nagyon szép lenne, amit ő nagyon tud, az egylábas munka, tehát a nagy ollók gyönyörű szépen fölmegy. Thomas Kör, most elneveztek róla egy, az ő elemét, amit Kápán csinálja, ezt a Thomas Körös orsó fordulatot, megemelték erre, tehát 5/10-es nehézségre. Erre, az E fokozatra. Ja, E fokozatra, tehát 5/10-es értéket kap, de gyönyörűen csinálja. Tehát ez kellene, mert az E pontozó, most az E elemérték, meg az E pontozót, azt választjuk külön, csak mind a kettőnek E a neve. Mindjárt elmondom. Tehát, igen, igen, igen. És hogy ugye a pontozó bírók, mikor látják ezt a nagyon szép kivitelű, ugye egylábas, illetve Thomas Körös, ahogy azt mondja, mert tudják a Thomas Kört így is, hogy éppen hogy, ugye, de ő neki hosszú lába van, laza, gyönyörűen csinálja. Tehát ez kellene, ebből kellene nehezebb elemekkel tarkítani, nagyon nehéz, tehát én most mint kívülálló mondom, meg mint aki szeretné, hogy még szebb legyen, még jobb legyen az ő lova és a továbbiakban. Jó az szépen. Ő hosszú alkata, ami nem jellemző a tornasportban, a magas, igen, a testmagasság. Speciál, azt hiszem, ugye a lólengésben előnyére hogy van. Ne, persze, hát az egyértelmű dolog. Tehát az, hogy, és talán még azt is, hogy nem annyira hosszú a törzse, ehhez képest hosszú, nekem is így volt, hogy hosszú volt a karom, és ezáltal nagyon le tudja nyomni az ember, magasan lovazik. Ugye ez önálló, ez egyértelmű dolog. Na most, aki jó gyűrűs, meg jó talajos, az esetleg ugye vastag lába van, kicsi keze, az meg küszködik a lovon. Hát, egyáltalán mindegy. Most ez a másik, amiről egy szót sem beszéltünk, hogy jöttek a specialisták. Hát egykor azt hiszem erre nem nagyon volt lehetőség, mert ugye összetett hatszerből összetett sportág a torna. Pontosan. És egyszer csak jöttek, amint hogy Krisztián is specialista. És egyáltalán a magyar lólengő olimpikanjaink specialisták volt. Pedig ő se így kezdte, tehát ő is hatszeres ifjúsági tornász volt. Én azért emlékszem még az ő kezdésére, már akkor is lovon szép, egylábas, szép körök, de ő hatszeres tornász volt. Aztán... Jó, de hát a szabály megengedte, hogy amihez a legjobban. Pontosan. Az elődei, tehát a Borkai Zsolt meg a Magyar Zoltán, ők hatszeresek voltak. Tehát ott még nem volt lehetőség, ott be se fért volna a csapatba. Most is az a gond, hogyha van egy egyszeres tornász, és van még egy esetleg, akkor már valamelyik nem fér be. Pláne, hogyha a magyaroknál ugye a másik egyszeres is inkább lovas, ugye a Hídvégi Vid volt, akkor a két egyszeres nem lehet betenni a csapatba, ha csapattal kell kvalifikálni, akkor nem fér be mind a kettő, mert akkor a másik háromnak meg mind a hatszeren nagyon nagyot kell produkálni, ugye? Hát most volt a braziloknál ilyen, hogy két egyszeres tornász volt, illetve az egyik kettő, de a másik három nagyon jó volt, és nagyon jó szerepeltek most Lióba a csapattal. De az már rizikó. Az már rizikófaktor, hogy ott a háromnak a többi hatszeren, az mind a háromnak kifogástalanul kell, ha valami eredményt akarnak elérni. De hát végül is e pillanatban ugyanolyan olimpiai aranyat ér az összetett bajnok címe, mint az egyszeresé. Így van. Csak talán nálunk, de nem mi döntjük el, úgymond szakemberek, esetleg bírók, azért nálam az összetett tornász az aranya nálam többet ér, de hát az nem jelent semmit. Nem csak nálad, mert az igazság az, hogy a szakemberek mind azt mondják, igen, hogy az összetett. A tornász az a... Csak hát ugye a megítélés utána a másik oldala, hogyha valaki 13. vagy 15. a 24-es összetett mezőnyben, az óriási teljesítmény. Kit érdekel?
a elbírálásba, esetleg a hazai nemzetközi elbírálásba, hogy 18. egyéni összetettbe. Közben rettentő jó tornásszal, fantasztikus, amit csinál. Hát ezt próbáltam, hogy ugyanazt, mi adja ki a különbséget. Talán ez a felvétel megmutatja, igen, amit itt kommentáltál. 8 olimpiád volt? Hát bíróként 8, igen. 8. Igen. Szöulba. Egy repülőn utaztunk, ezt igen, már igen, előbb igen. Említettem, illetve előttem megbeszéltük, egy repülőn utaztunk, és akkor utána gyakorlatilag egy kivételével mindegyikre delegálva voltam valamilyen szinten. Először mondom, ez az asszisztensi, aztán utána az megszűnt, akkor magyar delegáció tagjaként. Egyedül egyen volt szerencsém, és ezért nem szakadt meg, és ezért folyamatos volt egész Rióig. Atlanta előtt nem én voltam a második, ketten mentek, és én a harmadik jelölt voltam csak. Tehát én már el is döntöttem, itthonról nézem az atlantai olimpiát. Amikor a kettes számú bírónak sajnálatos módon egy betegsége jött, amivel nem engedte az orvos repülni, és két héttel Atlanta előtt mondták, hogy fölhívtak. Először azt hittem viccelődnek a szövetségtől, hogy készülj, mert... Valamit visszaadott a sorsa. Így van. Én ezt így fogtam föl, így fog. És akkor így folyamatosan ugye mindegyik, és Rio volt az utolsó, ahol én jelentettem be, hogy akkor most már nem vizsgázom le. Nem azért, mert félnék a vizsgától, mert most is a magyar nemzetközire készülő bírókat segítem, tehát együtt gyakorolunk, segítem őket. Ezt akartam kérdeni, megmaradtál a torna mellett azért. Hát így van, mivel nyugdíjas vagyok, ugye gyakorlatilag bele is fér ez a dolog. 2008-ban mentem végleg nyugdíjba, akkor tudtam ténylegesen foglalkozni a szabályokkal, mert előtte a munka mellett azért eléggé szűk dolog volt ez, hogy tudtam vele, hát nyilván kellett, de éreztem mindig azt, hogy még mindig jobban kéne. Attól kezdve nyugodtabban és többet tudtam a torna sportággal, illetve a szabályokkal foglalkozni. Hát nagyon szépen köszönöm. Én is köszönöm. Egy kicsit tanítottál bennünket. Én remélem, én attól, hogy én értem, attól még nem biztos, hogy teljesen világos volt minden, az már az én vétkem, hogyha nem eléggé részletesen, mert hogy mindent tud, az nem kérdés. Hát azért köszönöm. Ebbe, hát aztán itt, aztán professzora vagy. Én is köszönöm vagy. Szépen. Köszönöm.